A jó iskola az hozzájárul ahhoz, hogy a városnak megfelelő vonzereje legyen. Itt én azt gondolom, hogy még a nagy beruházásoknál mindenfajta fejlesztésnél fontosabbak az iskolák. Így kezdte köszöntőjét Manninger Jenő országgyűlési képviselő miniszteri biztos az 1968-ban alapított intézmény jubileumi ünnepségén. Ünnepi gondolataiban kiemelte, hogy büszkesége az Asbóth iskola térségnek, nem azért, mert Keszthelyen van Zala megye legnagyobb létszámú iskolája, hanem azért, mert az elmúlt 5 évtizedek alatt az intézményben arra törekedtek és törekednek napjainkban is, hogy magas színvonalú oktatással gyarapítsák a különböző szakterületen végzett jó szakemberek számát. Összetartó és egyetértő tantestülete minőségi tanulási környezetet biztosítva motivált fiatalok kialakítására törekszik. Dr. Sifter Rózsa Zala megye kormány megbízottja is méltatta az iskolában folyó tevékenységet, a pedagógusok munkáját. Az Asbóth nem csupán nívós szakképzést nyújtó intézmény, de iskolai minőségében a köznevelés terén ugyancsak élményt nyújtó alma mater. A Zalaegerszegi Szakképzési Centrum főigazgatója Szabó Károly tájékoztatásul elmondta, hogy a dinamikusan fejlődő intézmény a szakképzésben, az oktatásban számos kiváló szakmai és tanulmányi eredményt tudhat magáinak. Szabó Károly azt is elmondta, a megye legnagyobb iskolája 2015 óta tartozik a szakképzési centrumhoz, másik 2 keszthelyi iskolával együtt. Három iskola együtt úgy gondolom, hogy Keszthely agglomerációs környezetében lefedi azokat az igényeket, amelyek a munkaerőpiacra képzett munkaerő kibocsátása alapján szükségesek. Szinte minden szakmát tudunk oktatni. Az Asbóth iskola azért kiemelt jelentőségű, mert a hagyományai révén nem csak a tehetséggondozásban, hanem a felzárkóztatásban is óriási szerepe van. Az 50 éves oktatási intézmény múltjáról és jelenéről Csótár András igazgató beszélt az ünneplő közönségnek, felidézve 1968. szeptember 1-ét, amikor 6 tanteremmel nyitotta meg kapuit a keszthelyi iparos oktatást felvállaló intézmény. A sok változás, feladatok megoldása mellett mindig az oktatás annak minősége állt és áll ma is az első helyen, hangsúlyozta Csótár András, aki 2011. júniusa óta vezetője az intézménynek. Az összetartó, egymásért dolgozni akaró és tudó, a szakmájáért, az elhivatott pedagógus hivatásáért együtt dolgozni tudó közösségre vagyok a legbüszkébb. Olyan kitűnő munkatársaim vannak, annyira jó egységet alkotunk, hogy így nem nehéz, azt hiszem, szép eredményeket elérni, és ennek köszönhetően jönnek is a szép eredmények, amelyek az Asbóth iskolát kiemelik már a magyar szakképzés nagy tömegéből. Egykori és mai diákok műsorral kedveskedtek tanáraiknak, megmutatva azt is, hogy az iskola falai között mindig nagy kulturális élet folyt. Az ünnepségen mondtak köszönetet a jelenlévő pedagógusnak, Flaskár Mihályné magyar történelem szakos tanárnak, aki a kezdetektől 34 éven át tanított az iskolában, és Csepregi Jánosné egykori gazdasági vezetőnek. Nagyon sokszor minden eszembe jut. Sok szeretett tanulóval még mindig tudok találkozni. Néha az iskolába is bemegyek, a régi szép emlékeket felidézem, és nagyon boldog voltam akkor is, meg most is. Ugyancsak kitüntető figyelmet kapott Szemes Péter, aki 23 éven át volt igazgatója az Asbóth iskolának. Fantasztikus csapat élére kerülhettem, akikkel öröm volt együtt dolgozni. Azt hiszem, mint mindenki másnak, a családon kívül az iskola jelentette az életünket. A nyugdíjas pedagógusok köszöntését követően a múzeum aulájában Nagy Bálint alpolgármester mondott pohárköszöntőt, a rendezvény állófogadással zárult.